Horváth Ádám vagyok, a Hormax Solution Kft. Ügyvezető igazgatója. Több mint 10 éve foglalkozok munka- és tűzvédelemmel. Cégünket 2022-ben alapítottuk. Jelenleg 6 fővel nyújtunk komplex munka- és tűzvédelmi szolgáltatást az ország teljes területén. Szolgáltatásunkkal jelen vagyunk a mezőgazdaság, az élelmiszeripar, a gyártás, az oktatásnevelés, a vendéglátás, a szálláshelyszolgáltatás és egyéb területeken is. Makkai István vagyok, a Hormax Solution Kft. Biztonságtechnikai ágazat vezetője. Én már 15 éve foglalkozom a biztonságtechnika területével. A cégünknél is ezzel a szaktevékenységgel vagyok megbízva, hogy a műszaki koordinációt elvégezzem. Legyen az a karbantartás, legyen az tervezés, kivitelezés, számos partnerünk van, akikkel együtt dolgozunk, és el is kell a koordináció. Számtalanszor jött már ez a kérdés velünk szembe az ügyfeleinktől, hogy nem tudtok tűzoltókészüléket karbantartani, vagy esetleg tűzcsapot felülvizsgálni, nincs egy jó tűzjelzősötök, aki felülvizsgálná a rendszert, vagy legyen az a kivitelezés, nincs egy tervezőtök. Szerencsére azt a választ tudjuk adni az ügyfeleinknek, és ez egy nagyon jó pont, hogy igen, tudunk. Komplex műszaki szolgáltatást biztosítunk a munka és a tűzvédelem területén egyaránt. Szabadtéri rendezvényekkel, zenés táncos rendezvényekkel is foglalkozunk. Esetenként előfordul, hogy ügyfeleink operatív segítséget is kérnek tőlünk, tehát személyes jelenléttel vagyunk ezeken a rendezvényeken, helyszínen. Hamarosan új szolgáltatásokkal bővülünk, hogy még több terhet tudjunk levenni ügyfeleink válláról.